nature. Nagyon kint van a természetben. So it's nice to see you here. Örülök, hogy itt látlak. And you still travel and do Sankirtan all over Europe? Utazol és szankirtanozol? Your bus is here. What is your party called? Harinam Mandir Traveling Temple. Ez a templomnak a neve. And for many years during like the warm times, he's constantly traveling and spreading Harinam. Sok éven keresztül folyamatosan utazik, hogy terjessze a harinám. Are these Russian people back here from? What Bridgerina? Yeah, From from Maharaj's Maharaj's team. És azok az orosz országok Maharaj csapatához tartoznak. except one person. Except Mataji. Kivéve a Mataji. And we have Nrsimha from Istanbul. Nrsimha from Istanbulból. Assalamu alaikum. How many people did you bring from Turkey? 10. Are they all here? 10 jöttek Törökországból. Oh, salam. And British devotees are here? Bakták Angliából. Hare Krishna. Well, we're going to do something a little different today than just me sitting here and giving a class for 30 minutes or 45 minutes. Valami más fogunk csinálni, mint csak azt, hogy itt ülök, és 30 percig vagy 45 percig leckét tartok. But what we're going to do is we're going to take a moment and on the topic of Lord Nrsimha or Prahlad Maharaj. Hanem fogunk egy részt az Úr Nrsimha-dev és Prahlad Maharaj történetéből. And we should all think on this topic. Gondolkozzunk el erről a témáról. You know, what particular theme attracts you in this whole lila of Lord Nrsimha-dev and Prahlad Maharaj? Hogy ebben az egész lilában, az Úr Nrsimha-devről és Prahlad Maharajról mi az a téma, ami a leginkább vonz téged? Because there are many different thoughts and there are many different flavors and ideas in the story of Lord Nrsimha-dev and his devotee Prahlad Maharaj. Azért, mert az Úr Nrsimha-dev és az ő baktája Prahlad Maharajnak a kettelésében nagyon sokféle téma és részlet van. And I'm going to ask all the devotees to share a thought or two about what this pastime of Lord Nrsimha-dev and Prahlad means to them. És szeretném arra kérni a baktákat, hogy osztanak meg egy vagy két gondolatot azzal kapcsolatban, hogy számukra mit jelent ez a kettelés az Úr Nrsimha-devről és Prahlad Maharajból. And by doing so we can a little bit churn the ocean of thoughts about this pastime. És így módon egy kicsit ki tudjuk köpülni ennek a kettelésnek a óceánjából a nektárt. And yes, it's sometimes we give class and then after we can ask people something about the class, but they're not very mindful sometimes during the class. Néha, amikor leckét tartunk, akkor a lecke végén téged és tehetnek fel a bakták, de nem mindig annyira tudatosak a lecke alatt. So today I want everybody to participate. Ma azt akarom, hogy vegyen részt mindenki. And we have about a half hour, 40 minutes. Van körülbelül fél óránk, 3-4 óránk. So first of all, let's just think of Lord Nrsimha-dev.
Először gondoljunk az Úr Nrsimha-dévre, and the reason for Lord Nrsimha-dev coming to this world. és arra az okra, miért az Úr Nrsimha-dév eljött ebbe a világba. And let's think of Prahlad Maharaj. Gondoljunk Prahlad Maharajra. And then in all the things that you've heard about this over the years, or all the things that you've read about this over the years, what thing would you say is most significant? És minden dologra, amit hallottatok az elmúlt években, vagy amit olvastatok az elmúlt években, hogy számotokra mi a legjelentőségteljesebb. So what I'll do is I will first let us think, and then I'll read a couple verses from the Bhagavatam which I feel are very significant, and then we'll start to ask other devotees to share. Először gondolkozzunk, utána pedig felolvassuk majd a Bhagavatamból verseket, amit én úgy gondolom, hogy jelentőségteljes, és utána kérem a baktákat, hogy osszák meg a saját gondolataikat. So let's think about Nrsimha-dev for a minute or so. Először egy percig gondoljunk az Úr Nrsimha-dévhez. Okay, so I'll begin by reading a verse that many of you probably know. Kezdjük azzal, hogy olvasunk egy verset, amit valószínűleg legtöbben tudtok. It's Srimad Bhagavatam, 7th Canto, Chapter 9, Text 28. Ez a 7. ének 9. fejezetének a 27. verse. And I will just read the translation, and I will read Srila Prabhupada's purport. Csak a fordítást fogom elolvasni, és utána Srila Prabhupád magyarázatát. So here it is said, well, I will read. Have you got it there, Vraja? Okay, so I'll just read it all the way through in English, and then Radharaj, you will read the Hungarian translation. You can read to the Russians, okay? Elolvasom angolul, és akkor utána majd mi olvassuk magyarul, és meg oroszul. My dear Lord, O Supreme Personality of Godhead, because of my association with material desires, one after another, I was gradually falling into a blind well full of snakes, following the general populace. But your servant, Narada Muni, kindly accepted me as his disciple and instructed me how to achieve this transcendental position. Therefore, my first duty is to serve him. How could I leave his service? Kedves Uram, Úristenség legfelsőbb személyisége, mivel egymás után kerültem kapcsolatba az anyagi vágyakkal, lassan egy kígyókkal teli, kiszáradt kútba estem, ahogy az emberek többsége teszi. Szolgált Nárada Muni azonban kegyesen elfogadott tanítványának, és megtanított arra, hogyan lehet elérni ezt a transzcendentális szintet. Legfőbb kötelességem tehát az, hogy szolgáljam őt. Hogyan is hagyhatnám el a szolgálatát? So this is Prahlad Maharaj speaking to, offering prayers to Lord Nrsimha-dev just after Lord Nrsimha-dev has killed Hiranyakasipu. Ez Prahlad Maharaj, aki imákat ajánl az Úr Nrsimha-devnek, közvetlenül azután, hogy az Úr Nrsimha-dev megölte Hiranyakasiput. Lord Nrsimha-dev was in a very wild mood. Az Úr Nrsimha-dev egy nagyon vad hangulatban van. And it was impossible to make him calm. És lehetetlen volt őt megbékíteni.
So the Devatas didn't know what to do. A dévaták nem tudták, hogy mit tegyenek. You know, Brahma could not approach because Brahma had given the boon to Hiranyakasipu. Brahma nem mehetett oda, mert ő volt az, aki az áldást adta Hiranyakasipunak. They requested Lakshmiji, but she said, no, I cannot approach my husband under these circumstances. Megkérték Lakshmijit, de ő meg azt mondta, hogy nem, én nem megyek oda a férjemhez, amikor ilyen hangulatban van. And then they turned to Prahlad, És aztán oda mentek Prahládhoz. and he was just a little boy, Ő csak egy kisfiú volt, but he was fearless. de félelem nélkül. And so Prahlad, he went to Nrsimha-dev, És akkor Prahlád oda ment az Úr and he Nrsimha-devhez, began to offer these exalted prayers. és elkezdte ajánlani ezeket a különleges imákat. So this is the scene. Prahlad is standing in front of Nrsimha-dev and pacifying him with prayers. Ez a kép, ott áll Prahlád az Úr Nrsimha-dev előtt, és megbékíti az imáival. So Srila Prabhupada says in his purport, Srila Prabhupád azt mondja a magyarázatban, as will be seen in later verses, even though Prahlad Maharaj was directly offered all the benedictions he might have desired, he refused to accept such offerings from the Supreme Personality of Godhead. On the contrary, he asked the Lord to engage him in the service of his servant Narada Muni. This is the symptom of a pure devotee. One should serve the spiritual master first. It is not that one should bypass the spiritual master and desire to serve the Supreme Lord. That is not the principle for Vaishnava. a következő versekből megtudhatjuk majd, hogy noha az Úr minden áldást felkínált Prahlád Maharajnak, amire csak vágyhatott, ő mégis visszautasította az Istenség legfelsőbb személyisége ajánlatait. Sőt, arra kérte az Urat, hadd végezhesse szolgája Nárada Muni szolgálatát. Ilyen egy tiszta bakra. Először a lelki tanítómestert kell szolgálni. Nem szabad elmennünk a lelki tanítómester mellett, s a legfelsőbb Úr szolgálatára vágynunk. A Vaisnavák elve nem ez. Narottam Das Thakur says, Tandara Charana Seva Bhakta Sanivas Janame Janami Hoy E Abhilas. One should not be anxious to offer direct service to the Lord. Sri Chaitanya Mahaprabhu advised that one become a servant of the servant of the servant of the Lord, Gopi Bhartu Padakamalayur Das Das Anudasa. This is the process for approaching the Supreme Lord. The first service should be rendered to the spiritual master, so that by his mercy one can approach the Supreme Personality of Godhead to render service. While teaching Rupa Goswami, Sri Chaitanya Mahaprabhu said, Guru Krishna Prasadi Pai Bhakti Lata Bija. One can achieve the seed of devotional service by the mercy of the Guru, the spiritual master, and then by the mercy of Krishna. This is the secret of success. One should try to please the spiritual master, and then one should attempt to please the Supreme Personality of Godhead. Vishwanath Chakravarti Thakur also says, Jasya Prasadat Bhagavat Prasado. One should not attempt to please the Supreme Personality of Godhead by concoction. One must first be prepared to serve the spiritual master, and when one is qualified, he is automatically offered the platform of direct service to the Lord. Therefore, Prahlad Maharaj proposed that he engage in the service of Narada Muni. He never proposed that he engage directly in the service of the Lord. This is the right conclusion. Therefore, he said, Soham katam nuvisrijay tavavritsevam. How can I give up the service of my spiritual master, who has favored me in such a way that I am now able to see you face to face? Prahlad Maharaj prayed to the Lord that he might continue to engage in the service of his spiritual master Narada Muni. Narottam Das Thakur azt mondja,
Tánira csaranaszeri baktasani vász, Janami Roy Javilász. Ne vágyjunk arra, hogy közvetlen szolgálatot végezzünk az Úrnak. Sri Chaitanya Mahaprabhu azt javasolta, hogy legyünk az Úr szolgájának a szolgái. Gópi Bartapadokra Malajot, Dászon. Ez a legfelsőbb Úr megközelítésének módja. Először a lelki tanítómestert kell szolgálnunk, hogy az ő kegyéből megközelíthessük az Istenség legfelsőbb személyiségét, és szolgálatot végezhessünk neki. Amikor Sri Chaitanya Mahaprabhu Rupa Goswamit tanította, kijelentette: Guru Krishna Prasadéváj, Bhakti Ratávícs. Az odaadó szolgálat magját a Guru, a lelki tanítómester, aztán pedig Krishna kegyéből lehet megkapni. Ez a sikertitka. Először azon kell igyekeznünk, hogy elégedetté tegyük a lelki tanítómestert, és azután törekedhetünk arra, hogy kedvében járjunk az Istenség legfelsőbb személyiségén. Vishwanath Chakravarti Thakur szintén azt mondja, hogy Yasya Prasádot, Bhagavad Prasádot. Nem szabad azzal kísérleteznünk, hogy saját kitalációinkkal szerezzünk örömet az Istenség legfelsőbb személyiségének. Először álljunk készen a lelki tanítómestert szolgálni, és ha képzetté válunk, akkor automatikusan eljuthatunk az Úr közvetlen szolgálatának szintjére. Prahlad Maharaj tehát azt tűzte ki célul, hogy Nárada Muni szolgálatát végzi. Sohasem akarta közvetlenül az Urat szolgálni. Ez a helyes megértés. Szóham katham no visrijé tava britya szévan. Mondta ezért. Hogyan is hagyhatnék fel a lelki tanítómesterem szolgálatával, aki olyan kegyes volt hozzám, hogy most szemtől szembe láthatlak. Prahlad Maharaj azért imádkozott az Úrhoz, hogy folytathassa lelki tanítómestere Nárada Muni szolgálatát. Okay, so that's one of the verses that I wanted to read. Ez volt az egyik vers, amit szerettem volna elolvasni. And this verse always has significance for me because I think of the position of Srila Prabhupada. Ennek a versnek azért van jelentősége az én szempontomból, mert Srila Prabhupada helyzetére emlékeztet. And time again, Srila Prabhupada, he said that his only objective in his life was the service of his spiritual master. Időről időre elismételte Srila Prabhupada azt, hogy az ő életének az egyetlen célja az volt, hogy elégedetté tegye a lelki tanítómesterét. He had such exclusive faith in the order of his spiritual master that, as we know, he carried that out under the most extreme circumstances. Olyan különleges hite volt a lelki tanítómester utasításában, hogy tudjuk, hogy milyen lehetetlen körülmények között is vitte ezt véghez. And he shows us his heart here, as his heart is just like the heart of Prahlad Maharaj. És megmutatta, hogy a szívét, hogy az ő szíve az olyan, mint Prahlad Maharajé. So, Prabhupada says this is the symptom of a pure devotee. One should serve the spiritual master first. És itt Srila Prabhupada azt mondja, hogy a tiszta baktáknak a tulajdonsága az, hogy ők a lelki tanítómestert akarják szolgálni először. Not that one should bypass the spiritual master to serve the Supreme Lord. Nem hagyhatja figyelmen kívül a lelki tanítómestert, és közvetlenül az Urat akarja szolgálni. Now we'll read one more verse, and we will then ask the devotees to share their thoughts about Lord Nrsimha-dev's activities. Elolvasunk még egy verset, és utána fogom kérni a baktákat, hogy osszák meg a saját megvalósításukat az Úr Nrsimha-dev cselekedeteiről. And this verse also can show us how Prahlad Maharaj and his relationship with the Lord was a real role model for Srila Prabhupada. És ebből is, a versből is láthatjuk majd, hogy Prahlad Maharaj és az ő kapcsolata a legfelsőbb Úrral hogyan volt egy minta Srila Prabhupada számára. Okay, this is Srimad Bhagavatam 7.9.43. Ez a 7. 9. fejezet, 43. verse. And again, I will just read the translation. Megint csak a fordítást fogom olvasni. You there? O best of the great personalities,
I am not at all afraid of material existence, for wherever I stay, I am fully absorbed in thoughts of your glories and activities. My concern is only for the fools and rascals who are making elaborate plans for material happiness and maintaining their families, societies, and countries. I am simply concerned with love for them. Hol legkiválóbb a nagy személyiségek között. Egyáltalán nem félek az anyagi léttől, mert bárhol vagyok, teljesen elmerülök a dicsőségedről és tettédről szóló gondolatokban. Csupán az ostobák és a gazemberek miatt aggódom, akik bonyolult terveket szülnek az anyagi boldogság elérése és családjuk, társadalmuk, országuk eltartása érdekében. Egyedül értük aggódom szeretetről. So now we'll read Prabhupada's purport. Elolvassuk Prabhupada magyarázatát. Throughout the entire world, everyone is making big plans to adjust the miseries of the material world. And this is true at present, in the past, and in the future. Nonetheless, although they make elaborate political, social, and cultural plans, they've all been described herein as vimuta, fools. The material world has been described in Bhagavad Gita as dukhalayam shashvatam, temporary and miserable. But these fools are trying to turn the world into sukhalayam, a place of happiness, not knowing how everything acts by the arrangement of material nature which works in her own way. Szerte a világon mindenki nagy-nagy terveket készít, hogy ellensúlyozza az anyagi világ gyötrelmeit. Így van ez a jelenben, így volt a múltban, és így lesz a jövőben is. Annak ellenére azonban, hogy az emberek bonyolult terveket készítenek a politika, a társadalom és a kultúra terén, ez a vers mindannyiukat vimuthának, ostobának nevezi. Az anyagi világról a Bhagavad Gitán azt mondja, dukhalayam shashvatam, azaz ideiglenes és szenvedéssel teli. Ezek az ostobák azonban szukhayammá, boldog helyi akarják változtatni, mert nem tudják, hogy minden az anyagi természet elrendezésével történik, amely a maga módján működik. Prakrite kriyamanani gunai karmini sarvasha ahankara vimudatma kartaham iti manyate. The bewildered spirit soul, under the influence of three modes of material nature, thinks himself to be the doer of activities that are in actuality carried out by nature. There is a plan for material nature, personally known as Durga, to punish the demons. Although the asuras, the godless demons, struggle for existence, they are directly attacked by the goddess Durga, who is well equipped with 10 hands with different types of weapons to punish them. She is carried by her lion carrier, or the modes of passion and ignorance. Everyone struggles very hard to fight through the modes of passion and ignorance and conquer material nature, but at the end, everyone is vanquished by nature's laws. Prakrite kriyamanani gunakarmani sarvasha ahankara vimuthatma kartaham iti manyate. A hamiságok által megtévesztett szellemi lélek önmagát hiszi a tettek végrehajtójának, pedig valójában az anyagi természet 3 kötőerő végzi azokat. Az anyagi természet feladata, akit személyesen Durgának hívnak, az, hogy megbüntesse a démonokat. Bár az asszurák, az istentelen démonok is küzdenek a létükért, Durgá istennő, aki 10 kezében különféle fegyvereket tart, hogy büntetést mérjen rájuk, maga támadja meg őket. Durgá istennő egy oroszlán viszi a hátán, a szenvedély és a tudatlanság kötőerő. Mindenki fáradtságos küzdelmet vív, hogy áthatoljon a szenvedély és tudatlanság kötőerein, valamint, hogy felülkerekedjen az anyagi természeten. A természet törvényei azonban végül mindenkit legyőznek. There is a river known as Vaitarani between the material and spiritual worlds.
One must cross this river to reach the other side, or the spiritual world. This is an extremely difficult task. As the Lord says in Bhagavad Gita, Davihi Shagunamai Mamamaya Duratyaya. This divine energy of mind, consisting of the three modes of material nature, is difficult to overcome. The same word duratyaya, meaning very difficult, is used here. Therefore, one cannot surpass the stringent laws of material nature except by the mercy of the Supreme Lord. Nonetheless, although all materialists are baffled in their plans, they try again and again to become happy in the material world. Therefore, they have been described as vimuda, or first-class fools. As for Prahlad Maharaj, he was not at all unhappy, for although he was in the material world, he was full of Krishna consciousness. Those who are Krishna conscious, trying to serve the Lord, are not unhappy, whereas one who has no assets in Krishna consciousness and is struggling for existence is not only foolish, but extremely unhappy also. Prahlad Maharaj was happy and unhappy simultaneously. He felt happiness and transcendental bliss because of his being in Krishna consciousness, yet he felt great unhappiness for the fools and rascals who make elaborate plans to be happy in this material world. Az anyagi és a lelki világ között van egy Vajtarani nevű folyó. Ahhoz, hogy átjussunk a túlsó partra, a lelki világban, át kell kelnünk ezen a folyón, ami rendkívül nehéz feladat. Az Úr a Bhagavad Gitában kérem, Davi és a Brahmai, Mamamaya Duratyaya. Az anyagi természet három kötőjéből álló isteni energiámat nagyon nehéz legyőzni. Ugyanez a Duratyaya szó, amelynek jelentése nagyon nehéz, szerepel ebben a versben. Az anyagi természet szigorú törvényein, tehát csak is a legfelsőbb Úr kegyéből lehet felülemelkedni. A materialisták azonban minden tervükkel kudarcot vallanak, mégis újra meg újra azzal próbálkoznak, hogy boldogok legyenek ebben az anyagi világban. Ezért Vimudhátnak, elsőrangú ostobának nevezik őket. Ami Prahlad Maharajat illeti, ő egyáltalán nem volt boldogtalan, mert bár az anyagi világban élt, teljesen Krishna tudatos volt. Akik Krishna tudatosak és igyekeznek szolgálni az Urat, sosem boldogtalanok, míg akiknek nincs Krishna tudatok, és a puszta létért küzdenek, azok nem csak ostobák, de rendkívül boldogtalanok is. Prahlad Maharaj egyszerre volt boldog és boldogtalan. Örömet és transzcendentális gyönyörűt érzett, mert Krishna tudatos volt, de emellett boldogtalan is volt az ostobák és a semmire kerülők miatt, akik bonyolult terveket készítenek, hogy ebben az anyagi világban boldog lehessen. So for myself, this is always a significant thought when we're thinking about Lord Nrsimha and Prahlad Maharaj. Számomra ez mindig jelentőségteljes, ahogy gondolkozok az Úr Nrsimha-devről és Prahlad Maharajról. And I connect that mood of Prahlad Maharaj to our Srila Prabhupada. És Prahlad Maharajnak a hangulatát összekapcsolom is Srila Prabhupádinkkal. Here in the conclusion of the purport it says that Prahlad was simultaneously happy and he was unhappy. A magyarázatnak a végkövetkeztetése az, hogy Prahlad Maharaj egyszerre volt boldog és boldogtalan. He was happy because he was absorbed always in remembering the Lord and always in chanting the Lord's holy name. Boldog volt, mert el volt mindig merülve abban, hogy emlékezik az Úrra és az Úr szent nevét énekli. And this is the theme that we hear every day as we read Prabhupada's books and as we hear discussions in Krishna consciousness, that we should be absorbing our minds in hearing the activities of Krishna and chanting Krishna's holy names in the association of Vaishnavas. És ez az a dolog, amit mindig hallhatunk a beszélgetésekben, mindig olvashatunk Srila Prabhupád könyveiben, hogy el kell merülnünk az Úr kefteléseinek a hallgatásában, és az Úr neveinek az ismétlésében, a Vaisnavák társaságában. But he was unhappy. De boldogtalan is volt. Because he knew that the materialists continue making their plans. Mert tudta, hogy a materialisták folytatják majd a tervek készítését. And Prabhupada says in the past they made their plans, now they're making their plans, and they're not going to give up making their plans.
Prabhupád azt mondja, hogy a múltban is terveket készítettek, a jelenben is terveket készítenek, és a jövőben sem fogják feladni ezt. So Prahlad's heart, he feels sad because of that, because he knows that there will be no way of surpassing material nature unless one exclusively receives the mercy of the Lord. Prahlád ezért szomorúságot érzett a szívében, mert tudta, hogy nincs esély arra, hogy valaki áthaladjon az anyagi világon, ha csak nem kezd az odaadó szolgálatban. Okay, so in the beginning I said we're all going to share some ideas about Lord Nrsimha-dev and Prahlad Maharaj. Mondtam, hogy fogjuk csinálni, hogy megosztjuk az élményeinket az Úr Nrsimha-devről és Prahlad Maharajról. And since we have our exalted God brothers here, we'll ask them to share some thoughts. Niranjan Maharaj? Itt vannak az emelkedett Isten testvéreink, és szeretnénk kérni, hogy osszanak meg valamit. Just, that's okay. Most ültem ide. Niranjan Maharaj, he always does this. Niranjan Maharaj mindig ezt csinálja. He always says, I don't know this, I don't know that, I just sat down, I just did that, but when he speaks, an ocean of nectar comes out. Mindig azt mondja, hogy nem tudom ezt se, nem tudom azt se, de aztán amikor leül és elkezd beszélni, akkor egy nektár óceán folyik. But I didn't hear you say we were going to do this. What we're all doing is, in the beginning of the class, I said, instead of me sitting here and just giving a class for half an hour or 45 minutes, we're all going to share, like a pertinent point that we always meditate upon or we always think about when we hear the pastimes of Nrsimha-dev and Prahlad Maharaj. And I said I would just read these two verses in the beginning, but before I ask all the devotees to look inside and think for a moment, just so that you can share a sentence or two or share an idea of what is significant for yourself in this exchange between Prahlad and Nrsimha. Azzal kezdtük, hogy mondtam a baktáknak, hogy gondoljanak az Úr Nrsimha-devhez, és akkor keressenek egy olyan élményt vagy megvalósítást, amit mond nekik ez a keftelés, és kértem a baktákat, hogy majd a lecke második részében osszák meg csak egy-két gondolatot. Okay. Thank you. I just didn't know exactly what I was doing. Most már legalább tudom, mit kell csinálni. Well, one of the most memorable exchanges between Prahlad Maharaj and Lord Nrsimha-dev is in Srimad Bhagavatam. Prahlad Maharaj és az Úr Nrsimha-dev között egyik legemlékezetesebb viszonzás, ami megtalálható a Srimad Bhagavatamban. When Lord Nrsimha-dev was asking Prahlad Maharaj if he could offer a benediction to him. Amikor az Úr Nrsimha-dev megkérdezi Prahlad Maharajtól, hogy ajánlhat-e fel neki valamilyen áldást. And Prahlad Maharaj's response to that request was that, please don't tempt me by offering something to me. És Prahlad Maharaj válasza az, hogy kérlek, ne kísérts meg azzal, hogy felajánlasz valami áldást. Don't you remember I was born in a demoniac family? Nem emlékszel rá? Én a démonok családjába születtem. And therefore, by offering something to me, I could easily be swayed or influenced by your offer. És hogyha ajánlasz nekem valamit, akkor az könnyedén befolyásolhat engem ez az ajánlat. Because of my past samskaras. A korábbi szamszkárjaim miatt. Therefore, Prahlad Maharaj's request, specifically, he said, I'm not serving you because I want something in return. Prahlad Maharaj kifejezi azt, hogy nem azért szolgálok téged, mert szeretnék valamit viszonzásként. Somebody who serves with the expectation of something in return has a mercantile mentality. Mercantile. Az, aki valamilyen viszonzás reményében szolgál valakit, annak egy kereskedői hangulata van. And I don't want to be tempted to be thinking this way by your offer.
És nem akarok kísértésbe esni, hogy én is így gondolkozzak azzal, amit ajánlasz. Therefore, Prahlad Maharaj's request, I think he even also said something about that a servant should not serve with expectation of something in return, and a master should not give a benediction or a blessing expecting also to maintain his position by the blessing or benediction he offers. És Prahlad Maharaj azt is mondja, hogy a szolga nem végezheti a szolgálatot valamilyen viszonzás reményében, de hogy a mester sem adhat áldást abban a reményben, hogy akkor a szolga majd tovább fogja folytatni az ő szolgálatát. Therefore, Prahlad Maharaj's request is if you're going to ask me to ask for something, I simply ask that you be my master and let me be your servant. Prahlad Maharaj ezért azt mondja, hogy ha arra kérsz, hogy kérjek valamit, akkor azt kérem tőled, hogy hagyd lehessek a szolgád, és te legyél az én mesterem. And I'll be fully satisfied with that benediction. És ezzel az áldással teljesen elégedett leszek. Thank you. Shiva Maharaj? We will ask him also. We will ask him also. Local GDC. We will ask him also. Megkérdeztek mind a másik Maharajot, vagy a helyi GBC-t, tehát őt is megfogjuk. I guess at least what came to mind is how Prahlad Maharaj interestingly reacted to Narada Muni. Ami eszembe jutott, hogy milyen érdekes módon reagál Prahlad Maharaj Narada Munira. When in first volume of Brihad Bhagavatam, when Narada Muni is looking for a devotee who actually achieved the greatest mercy of the Lord. A Brihad Bhagavatamritának az első kötetében, ahol Narada Muni azt a baktát keresi, aki a legtöbb kegyet kapta az Úrtól. And of course there's Prahlad Maharaj says a lot. Prahlad Maharaj sokat beszél. He points out that I didn't really get very much mercy. És rámutat arra, hogy én nem igazán kaptam sok kegyet. One reason is I just turned to the Lord because I was in so much distress. Azt mondja, hogy ennek az egyik oka, hogy azért fordultam az Úrhoz, mert nagy szenvedéseknek voltam kitéve. And then he said, yeah, then he came to deliver me. És akkor azt mondja, hogy igen, aztán jött és felszabadítson. But I haven't seen him since. De azóta én nem láttam őt. So he appeared and then he disappeared. And so how is it that I've gotten the mercy? Megjelent, eltűnt, hát akkor hogy kaptam én meg az ő kegyét? And one of the takeaways from that is that the devotee is not satisfied that he's received some recognition from Krishna. És az egyik dolog, amit megérthetünk ebből, hogy egy bakta nem elégedett, amikor csak azzal, hogy Krishna elismeri őt, vagy felismeri őt. Although Prahlad Maharaj is he's like the emblem, or he's sort of the gold standard of the pure devotee. Habár Prahlad Maharaj ő a tiszta baktáknak a példaképe, vagy a példánya. Bali Maharaj, just by being his grandson, got the Lord's mercy. És Bali Maharaj csak azért, mert az ő unokája, csak ezért megkapja az Úr kegyét. It's very interesting because we consider Bali Maharaj a Mahajan. Nagyon érdekes, Bali Maharajot ők Mahajannak tartjuk. Because he surrendered everything to the Lord. Mert meghódolt mindennel az Úrnak. But on the other hand, Krishna says, you think that I give some of my mercy just because they gave up everything. De
mástól, mert meg Krishna azt mondja, hogy most azt hiszik, hogy fogom adni az áldásomat csak azért, mert mindent feladtak. Especially since it doesn't belong to them anyway. Különlegesen azért meg úgy tartozott hozzájuk. So the only reason that actually is favorable to Balaram Maharaj is because he's connected with Prahlad Maharaj. Az egyetlen oka, hogy kegyes Bali Maharajhoz, az az, hogy Bali Maharaj rokonságban áll Prahlad Maharajjal. But still, a devotee has this quality of dainya. De a baktának ott van ez a tulajdonság, a danya. Balaram or in this case Prahlad Maharaj, Bali Maharajnak, Prahlad Maharajnak, although he's very, very qualified, habár nagyon képesítettek, but he never thinks of himself as actually possessing any real good qualities. mégsem gondolják magukról azt, hogy bármi jó tulajdonságok birtokosai lennének. And that's how Sanatana Goswami defines dainya. Ez az, ahogy Sanatana Goswami definiálja a danyát. Krishna is very, very particular. Particular. Krishna ő nagyon konkrét. If you have pride, he's gone. Hogyha büszke vagy, akkor ő eltűnik. Proud of anything. Bármire is vagy büszke. Proud of being a devotee. Büszke vagy arra, hogy egy bakta vagy. Proud of some material attainment. Valamilyen anyagi elérés, sikerre. Dharapota, dambam, abhimanascha. Krishna says this is the quality of a demon, not of a devotee. Krishna azt mondja, hogy ez egy démonnak a tulajdonsága, nem egy baktája. So, extraordinary, these Vaishnavas. Ezek különleges Vaishnavák. And no matter how you keep on going up and up, they all keep saying the same thing. És nem számít, hogy mennyire megyünk feljebb és feljebb, mindannyian ugyanazt mondják. And of course, ultimately you come to Srimati Radharani, Végül elmegyünk Simati Radharánihoz, and she doesn't consider herself a devotee. és ő nem gondolkozik úgy magáról, mint egy bakta. It's a very endearing quality. Ez egy nagyon bensőséges tulajdonság. It's universally endearing. Ez univerzálisan így van, And but at the same time, it actually really captures Krishna. és, Megfogja Krishna. és igen, ez megragadja Krishnát. So if you have love, and if you have humility, then you like love. Hogy ott van a szeretet, és ott van mellette az alázatosság, akkor lehetsz olyan, mint Prahlad Maharaj. Hard thing is humility. A fő dolog az alázatosság. Well, it's hard thing. Ez egy nehéz dolog az alázatosság. Thank you. I'm working on it. Dolgozok rajta. Hare Krishna. Ananda Bardhan Maharaj. Vajra, can you speak straight up English, or does Vajrayana need to translate for you? As you like. Десятая песня Шримад-Бхагаватам, глава, посвященная молитвам Брахмы, Брахма-стути. In the 10th canto of Srimad Bhagavatam, there is the Brahma Stuti chapter dedicated to the prayers of Lord Brahma. A 10. énekben ott vannak az Úr Brahmának az imái, И Брахма молится, говорит, я не понимаю, как ты приходишь, в каком виде ты приходишь, откуда ты появляешься, Господь. Я не могу понять. And Brahma says, I don't know, my Lord, how you come, by which means you are coming, in what form you are coming. This is beyond my understanding. és az Úr
Brahma azt mondja, hogy kedves Uram, én nem tudom, hogy te hogyan jössz el, milyen formában, milyen módon, ez meghaladja az én értelmemet. Потому что Брахма сам убедился, что он не понимает, как появляется Кришна, Господь. So Brahma, he could clearly understand, he said he couldn't understand the way how the Lord appears. Brahma egyértelműen kijelenti, hogy ő nem érti azt, hogy az Úr hogyan jelenik meg. И не только он не понял Кришну, маленького мальчика, но не понял даже, как Господь появился, как Вараха, допустим, из его ноздрей. Это вообще было чудо. And it was not only about Krishna, the boy Krishna. He couldn't understand how he appeared, but he couldn't also understand how Varahadev appeared from his nostril. És ez nem csak arra vonatkozik, hogy az Úr Brahma nem tudja megérteni, hogy Krishna hogyan jelenik meg, mint egy kisfiú, hanem mint az Úr Varahadev hogyan jelenik meg az ő orjukából. И он говорит, что пускай все говорят, что понимают что-то о Кришне, кто-то говорит, что понимает что-то о Кришне, но я сам ничего не понимаю. And he concludes, he says that let anybody say that they can understand something about Krishna, but I myself can clearly see that I understand nothing about Krishna. És aztán azzal fejezi be, hogy mondhatják mások, hogy ők megértik Krishnát, de én magam biztosan állíthatom, hogy én semmit sem értek vele kapcsolatban. Но эта глава, 9 глава 7 песни, она, на мой взгляд, самая важная. But this chapter, the 9th chapter of the 7th canticle, seems to be the most important for me. De számomra ez a 7. éneknek a 9. fejezete, ami a legfontosabb. Здесь много татвы и одновременно очень много расы, потому что это диалог между преданным и Кришной. It contains a lot of tattva, but at the same time a lot of rasa, because this is a dialogue, a conversation between Krishna and his devotee. Tartalmazza a tatvát, de ugyanakkor nagyon sok raszát is tartalmaz, mert ez egy párbeszéd Krishna és az ő baktája között. И выслушав Прохладу Махараджа, Нрисимха-дев отвечает ему, что я тот, кто исполняет все желания, я хочу исполнить твои желания. И это на самом деле моя вечная лила, исполнять желания своих преданных. And after hearing to Prahlad, listening to Prahlad Maharaj, hearing his prayers, his speech, Nrsimhadev says, but actually I do want to give you liberation. I do want to give you a boon. I want to fulfill your desires, because this is my eternal dharma, that I fulfill the desires of my devotees. És miután Prahlad Maharaj elmondta az imáit, akkor az Úr Nrsimhadev azt mondja neki, hogy de igazából én szeretnék neked valami áldást adni, mert nekem az a dharmám, hogy beteljesítem a baktáimnak a vágyait. Выше Панишат говорится, что Господь издревле исполняет желания каждого, вообще каждого. Но здесь специально говорит Господь, что я особенно исполняю желания преданного. In Upanishad it is said that the Lord fulfills the desires of all living entities from time immemorial. But here, in this chapter, he specifically says that I fulfill the desires of my devotees. Az Upanishadban ott áll, hogy az Úr időtlen idők óta teljesíti minden élőlénynek a vágyát, de konkrétan ebben a fejezetben az Úr azt mondja, hogy én a baktáim vágyát teljesítem. И это его лила, то, что ему нравится делать, исполнять желания преданных. And this is what we call his lila, because this is what he likes to do. He likes to fulfill the desires of his devotees. És ez az, amit úgy hívunk, hogy az ő lilája, az a dolog, amit ő szeret csinálni, mert ő szereti beteljesíteni a baktáinak a vágyait. Причем те же шастры говорят, что Господу не надо ничего делать, все делают в энергии Параси Шакти, Видая, что это. Although at the same time all the Shastra declare that the Lord doesn't have to do anything, everything is fulfilled by the deme of his energies, Parasya Shakti. Ugyanakkor minden sásztra kijelent, hogy az Úrnak nem kell semmit sem tennie, mert minden a saktiai, az energiái fognak végezni. Поэтому для нас это очень важно, что с какими молитвами мы обращаемся к Господу, Он слышит это и старается их исполнить таким
и необыкновенным способом, непредсказуемым. So the significance for us is that whenever we approach the Lord and ask Him for something, He is eager to fulfill our desires, but He does it in an unpredictable way. Számunkra ennek az a jelentősége, hogyha vágyunk valamire, akkor az Úr nagyon mohó, hogy beteljesítse a vágyunkat, de egy előre ki nem számítható módon fogja azt megtenni. Прохлада не молился непосредственно, чтобы появилась эта форма Нрисимха-девы. Prahlad never asked for the Lord to reveal this form of Nrsimha-dev. Prahlad sosem kérte az Urat, hogy nyilvánítsa meg ezt a formát, az Úr Nrsimha-devnek a formáját. Преданные из любви к Господу тоже дают ему свободу проявиться, как он хочет. Как ты, Господь, хочешь проявиться, это твоя воля. Because a devotee loves the Lord, he allows the Lord to appear in the form that the Lord chooses. He says, "Oh my Lord, you can appear in any form you wish." Mivel a bakta szereti az Urat, ezért hagyja, hogy az Úr olyan formában jelenjen meg, amilyenben csak ő akar. Потому что как преданным Господа Гауранги есть несколько историй, когда Господь Гауранга проявлял, или Нрисимха-авеш, допустим, проявлял, или входил в состояние Нрисимхи. И он таким образом напугал людей. There are several stories when Gauranga Mahaprabhu also took the form of Nrsimhadev or Nrsimhavesh, the mood of Nrsimhadev, and in that way he scared people. Számos történet van arról, hogy az Úr Gauranga felvette az Úr Nrsimhadevnek a formáját, vagy az Úr Nrsimhadevnek a hangulatát, és ezzel megrémisztett embereket. И он спросил Шиваса такое, что я всех напугал, этого нельзя делать, нехорошо пугать людей. And he said to Shivasthakur, "Oh, I have scared everyone, but this is not good. It's not good to scare people." És azt mondta Shivasthakurnak, hogy ráijesztettem az emberekre, de ez nem jó dolog megijeszteni őket. Но очень важный ответ Шивастхакура. Он говорит, что на самом деле все, кто увидел тебя в этом состоянии, они все получили благо духовное. But Shivasthakur's response was very important. He said, actually, all those who saw you in this form, they got great spiritual benefit. Shivasthakurnak a válasza nagyon fontos, mert azt mondta erre, hogy valójában mindenki, aki meglátott téged ebben a formában, azok nagy lelki áldásra tettek ezzel szert. То есть преданным не обязательно, точнее лучше даже не просить появиться Нрисимха-деву, или Кришну в образе Нрисимха-девы, чтобы Кришна защитил нас. So devotees don't have to ask Krishna to appear before them in the form of Nrsimhadev, in particular in this form of Nrsimhadev, in order to protect them. A baktáknak nem kell kérni az Urat, hogy jelenjen meg Nrsimhadevként, konkrétan ebben a formában, mint az Úr Nrsimha, hogy megvédelmezze őket. То есть мы, следуя за Шрилой Бхактивинода Тхакуром, молимся Нрисимха-деве, чтобы он удалил анархию в нашем сердце. Потому что это тоже одна из его лил, то, что ему нравится делать самому, помогать преданным на духовном пути, удаляя из их сердца анархию. And following Bhaktivinoda Thakur, we ask Nrsimhadev to appear in our heart and remove the anarthas from that heart, because this is one of his lila. He likes to help his devotees by removing the anarthas. Bhaktivinoda Thakurt követve mi arra kérjük az Úr Nrsimhadevet, azért imádkozunk hozzá, hogy jelenjen meg a szívünkbe, és távolítsa el a szívünkből az anartákat. Mert ez az a dolog, amely az Úr lilája, amit ő szeret csinálni, hogy eltávolítja az anartákat a baktáinak a szívéből. Но от внешних врагов преданный не защищается, это показал Прохлада Махарадж. Сам показал, что от внешних обстоятельств, от внешних врагов, от внешнего, все, что на преданного сваливается, он преданный не молится, чтобы появился Нрисимха-дев. But Prahlad Maharaj showed us that a devotee never tries to protect himself from the external enemies, external troubles by invoking the Lord, by asking the Lord to come in the form of similar or like Nrsimhadev or
Nrsimhadev himself. És Prahlad Maharaj, amit bemutatta számunkra, hogy ne a külsődleges problémákról, vagy a külsődleges akadályoktól kérjünk segítséget az Úr Nrsimhadevtől, nem ezért akarjuk, hogy ő megjelenjen a számunkra. Это на самом деле первый шаг, чтобы была реальная нишка Шаранагати, Ракшишатити Вишвасо, что ты, Кришна, убирай, как ты защитишь меня, если твоя воля такая. And this is the first step of Nishtra or Sharanagati, which is called Rakshishakiti Vishwas, that I'm asking the Lord to come if He wants to come and in the form that He chooses to come in order to protect me. Ez a Sharanagatinek az első lépése, amikor azt mondjuk, azt kérjük az Úrtól, hogy kérlek jelenj meg olyan módon és olyan formában, amilyennek te jónak látod. И радоваться, как Прохлада Махарадж, нисколько не бояться, в какой бы форме Кришна не появился перед нами. Если он выберет такую интересную форму, как Нрисимха-чатурдаши, то преданный не боится даже такой формы. Хотя все остальные полубоги все боялись. And whatever form the Lord chooses to appear before the devotee should be happy about that, and he should not be scared about that form, just like in this case of Prahlad Maharaj. Although all the demigods, they were quite scared with this form, but Prahlad remained calm and happy. És bármilyen formát is válaszol az Úr, hogy megjelenjen benne, a baktának örömmel kell ezt fogadnia. És ebben a példában is az volt, hogy a félistenek, ők féltek az Úrtól, de Prahlad Maharaj egyáltalán nem félt tőle. Sorry, I speak too much. Just before we stop, we're going to ask our GBC, Radha Krishna, to share some thoughts with us. Mielőtt befejezzük, megkérjük a GBC-nket, Radha Krishna Prabhut, hogy ő is ossza meg a gondolatait. I was so happy that Maharaj was speaking so long. Örültem, hogy Maharaj ilyen sokáig beszél. I was praying to Lord Nrsimhadev that maybe you will continue. Imádkoztam az Úr Nrsimhadevhez, hogy folytasd meg. Actually, one of the features of Prahlad Maharaj really inspires me. Az egyik tulajdonsága a Prahlad Maharajnak, ami nagyon inspirál engem, And that is that he never prays for anything material. hogy sosem imádkozik semmi anyagi dologért. And Srila Prabhupada established the worship of Lord Nrsimhadev in all our temples. Srila Prabhupada alapította meg az Úr Nrsimhadev imádatát az összes templomunkban. So that Lord Nrsimhadev would protect preaching the devotees in the temples. Hogy az Úr Nrsimhadev megvédelmezze a prédikálást és a baktákat a templomokban. And I always wonder how much I'm ready not to pray for anything material to Lord Nrsimhadev. És mindig kíváncsi voltam arra, hogy mennyire állok készen, hogy semmi anyagi dologért ne imádkozzak az Úr Nrsimhadevhez. And I can tell you that it's really hard for me not to pray for anything material. És elmondhatom nektek, hogy számomra ez nehéz dolog, hogy ne imádkozzak semmi anyagi dologért. Because I want protection. Mert menedéket akarok. And I don't want to protect only myself, I want to protect my family. Nem csak magamnak akarok védelmet, hanem a családomnak is. Just as Govinda Maharaj was reading now these two verses, and one of them was that Prahlad Maharaj was praying so that none of those who are attached or interested in maintaining their families, their society, he's worrying for us. Mint az egyik vers, amit Govinda Maharaj felolvasott, ott a magyarázatban mondta, hogy Prahlad Maharaj azokért aggódik, akik ragaszkodnak, vagy fontos számukra a családjuk. Szóval igazából ő értünk aggódik. I'm happy that Prahlad Maharaj is worrying for me. Örülök, hogy Prahlad Maharaj értem aggódik. But at the same time, what can I do for him? De ugyanakkor én magam mit tehetek érte? And sometimes when I stand in front of the altar, especially when I'm there in Mayapur, and I'm standing in front of Prahlad Maharaj and Nrsimhadev, Néha, amikor az oltár előtt állok, főleg Mayapurban, amikor ott állok az Úr Nrsimhadev és Prahlad Maharaj előtt, and I try to pray to Prahlad Maharaj that please give me that strong, deep faith in the Lord what you have.
akkor azért imádkozok Prahlad Maharajhoz, hogy kérlek, add meg nekem azt az erős, szilárd hitet, amivel te rendelkezel az Úr iránt. But immediately when I think about these words, immediately it comes to my mind, okay, but I don't want to go through all the struggles you went through. És ahogy kimondom ezeket a szavakat, akkor egyből bejön az elmémbe, hogy de mindemellett nem akarok keresztül menni azokon a nehézségeken, amiken te keresztül mentél. Especially when I get on a plane. Főleg, amikor felülök a repülőre. Please don't make it that it will fall and you will just stop the plane right before it will crash to the ground. Kérlek, ne hagyd, hogy a repülő lezuhanjon, hogy az utolsó pillanatban, mielőtt becsapódna a földre, akkor te majd elkapod. So I change my prayer. Kicsit változtatok az imán. So please give me the faith that I can bear the consequences for. Kérlek, add meg a hitet, ami szükséges ahhoz, hogy felkészüljek a következményekre. And also there's hopefully a short story if I can tell that one. És van egy rövid történet. Just my wife was pregnant with our first daughter. A feleségem terhes volt az első lányunkkal. And we went to the regular checkups. Elmentünk a szükséges orvosvizsgálatra. And for all the parents who are here, you know, when you go for a checkup, you always pray so that everything will be okay. Minden szülő tudja, hogy amikor elmész az orvosi vizsgálatra, akkor a szülők imádkoznak, hogy minden rendben legyen. So we went to check up, and it came out that my daughter has Down syndrome. Bementünk, és az volt az vizsgálatnak az eredménye, hogy a lányomnak Down korja van. So we were shocked. Nagyon megsokkolt bennünk. And we were really sad. We were really in a shock, and we just got in the car and we just came home. Nagyon szomorúak voltunk, nagyon sokkolt ez bennünket, csak beültünk a kocsiba és hazajöttünk. And I was thinking about calling my Guru Maharaj. És arra gondoltam, hogy felhívom a Guru Maharajomat. But I did not. De nem tettem. Because I was thinking about Prahlad Maharaj. You know, he was not praying for any material. Why should I call my Guru Maharaj if I have any material problems? Hogy ő nem imádkozott sose anyagi dolgokért, miért kéne felhívnom a lelki tanítómesteremet valami anyagi dolog miatt? So a month later we had to go back for another checkup. Egy hónappal később kellett menni egy új vizsgálatra. And when we were there waiting for the checkup, then my Guru Maharaj called me. És amikor ott voltunk, vártunk a vizsgálatra, akkor Guru Maharajon fölhívott engem. We don't talk so regularly. Nem beszélünk olyan gyakran. But out of blue, he just called me, so I just went out from the waiting room and picked up the phone. De semmiből egyszer csak felhívott, kimentem a várószobából és felvettem a telefont. And he asked how I am. I told him I'm not so well. Kérdezte, hogy vagyok, mondtam, hogy hát nem túl jól. And I told what's happening. Elmondtam, hogy mi történik. And I remember his words. He was saying, just always have full faith in the chanting of the holy name and always meditate on Lord Chaitanya. És emlékszek a szavaira, azt mondta, hogy legyen mindig teljes hited a Szent Név éneklésében és az Úr Chaitanyában. So whatever happens, just always have full faith in the chanting of the holy names. Bármi is történik, csak legyen teljes hited a Szent Nevek éneklésében. I was happy when he said that. Boldog voltam, amikor ezt mondta. And it really struck me how his instructions were exactly the same as Prahlad Maharaj is doing. És nagyon megragadott az, hogy az ő utasítása pontosan az volt, mint amit Prahlad Maharaj csinál. He never said that pray to Lord Nrsimha or pray to Radha Shyam or to Lord Chaitanya so that your daughter will not have this problem. Nem mondta azt, hogy imádkozz Radha Shyamhoz, az Úr Chaitanyához, vagy Nrsimha-devhez, hogy a lányoknak ne legyen ez a gondja. So I took it to heart and I started chanting right there. Befogadtam ezt a szívembe, és ott elkezdtem japázni. We went in, the doctor did all the tests and whatever, and he said, well, I have a wonderful news. Bementünk, az orvos megcsinált minden vizsgálatot, és azt mondta, hogy van egy csodálatos hírem. You have a very healthy, nice daughter. Egy nagyon egészséges, szép lányotok van.
I said, fantastic, so we were so in ecstasy. Mondtam, hogy fantasztikus, nagyon extázisban voltunk. And then it took us 1.5 hours to come home from the doctor. Másfél óráig tart, mire az orvostól hazaérünk. We ride home, and in our inbox, in our post box, Hazamentünk, és a postaládánkban there was an envelope. volt egy boríték. We opened the envelope, Kinyitottuk a borítékot, and it was from India. Indiából jött, And in the envelope, it was written that on this and this day, Anantarupa Prabhu, in the name of your will-be-born daughter, offered a full day worship for Lord Nrsimhadev. és a levélben az állt, hogy ezen és ezen a napon Anantarupa Prabhu a megszületendő lányod nevében egy egész napos imádatot ajánlott az Úr Nrsimhadevnek. There was a tulsi leaf from Lord Nrsimhadev's lotus feet. Volt egy lótuszlevél, egy tulsi levél az Úr Nrsimhadev lótuszlábáról, And the picture of Prahlad Nrsimha in Mayapur. és Prahlad Nrsimháról egy kép Mayapurból. And the day when the offering was done, it was the day when we first went to the doctor. És a felajánlás napja az a nap volt, amikor először voltunk az orvosnál. So, since then, I'm really trying to follow my Guru Maharaj's instruction to only depend on the holy name and don't pray for anything material. Azóta nagyon próbálom követni a lelki tanítómesterem utasításait, hogy függjek a szent néven, és ne kérjek semmi anyagit. It's hard, Ez nehéz, especially when I get on a plane, főleg amikor fölülök a repülőre, but I'm really trying. de nagyon próbálkozom. Shri Nrsimhadev Bhagavan ki, Prahlad Maharaj ki. So you're going to do your ceremony now? You're going to do the program with babies now? Okay, I thought I'd ask a couple ladies if they could speak. Megkérjük a hölgyeket, hogy ők közülük is mondjon valaki valamit. I was going to ask Lala, but she just went out, I think. Lálát akartam megkérni, de pont most ment ki. I guess she's gone. Mataji, what's your name? Chakori Radha. Could you share with us some thoughts about Nrsimhadev and Prahlad? Which mic should she? Hare Krishna. I'm probably inspired by everything I've heard today already about Lord Nrsimhadev and Prahlad Maharaj. I know that Lord Nrsimhadev ferociously defends the devotee who appeals to him for help. Nagyon inspirált az, amit eddig hallottam az Úr Nrsimhadevről és Prahlad Maharajról, hogy Prahlad Maharaj hogyan kapja meg az Úr Nrsimhadevnek a menedékét. What has always inspired me most is my first impression of Lord Nrsimhadev and Prahlad Maharaj was the beautiful picture of his gentle form with Prahlad Maharaj just here. Az egyik dolog, ami inspirál engem, az a csodálatos kép, amit láttam róluk, ahogy Prahlad Maharaj ott van az Úr Nrsimhadev mellett. And for me, Lord Nrsimhadev just so incredibly gentle. Whilst I was, when I first came here in 2003, Számomra az Úr Nrsimhadev annyira finom, vagy ilyen kifinomult, és amikor először voltam itt 2003-ban, I was married to a hotelier, somebody who has a big hotel. egy hotel tulajdonos volt a férjem, And although I've been a devotee since 1978, és ha bár 97 óta bakta vagyok, there was so many, 78. 78 óta bakta vagyok, There'd always been so many obstacles in my path of Krishna consciousness. mindig számos nehézséggel kellett találkoznom a Krishna tudatos utamon. So I first went to
Mayapur in 2005, inspired by my coming here. 2005-ben mentem először Mayapurba, és az inspirált, hogy ide eljöttem. And I remember standing in front of Lord Nrsimhadev in the temple. Emlékszek, hogy ott álltam az Úr Nrsimhadev előtt a templomban. Just completely in awe of this amazing power. Teljesen átítatva ezzel az megdöbbentő erővel. And I thought, wow, I'm just going to ask Lord Nrsimhadev to please just tear down all the obstacles that are currently in my way in spiritual life. Arra gondoltam, hogy arra kérem az Úr Nrsimhadevet, hogy csak tépjen szét minden akadályt, ami ott áll a lelki életemben. And the phrase, be careful what you ask for, comes to mind. Eszembe jutott az a kifejezés, hogy vigyázz, hogy mit kérsz. Anyway, I went back to my life in the hotel. És utána visszamentem az életemhez, a hotelba. And very slowly, within 18 months or 2 years, my life there was finished. És nagyon gyorsan, ilyen 18 hónap vagy 2 év alatt az korábbi életem teljesen megsemmisült. My husband fell in love with a waitress. A férjemben szerelmes lett egy pincérnőbe, And the rest was history. és a többi már történelem. So we do have to be very careful how we approach Lord Nrsimhadev. Óvatosan kell lennünk, hogy hogyan közelítjük meg az Úr Nrsimhadevet. Because if you ask him to tear it down, he'll tear it down. Mert hogyha arra kéred, hogy tépje szét, akkor ő szét fogja tépni. But one more personal story, really. About 2-3 years ago, Egy másik személyes történet, ez olyan 2-3 évvel ezelőtt volt. I also had a health crisis. Egészségügyi problémám volt. And in 2005, when I went to Mayapur, I had gone to the Jagannath temple. 2005-ben, amikor ott voltam Mayapurban, elmentem a Jagannath templomba is. And did a little Nitya Seva there for the deities. És csináltam egy kis Nitya Sévát a murtiknak. And so every year they used to send a little something, És ezért minden évben küldenek valami kis a dolgot, little Mahaprasad. valami kis mahaprasádot. And so every year I got a little sweet or something would arrive. Minden évben kaptam egy kis édességet, vagy valamilyen kis dolgot. But when I left my place in the hotel, my address changed. De amikor elhagytam a hotelt, akkor megváltozott a címem. And so for about 5 or 6 years I didn't receive anything. És ezért 5-6 évig nem kaptam semmit meg. Anyway, I thought I need to update my address. És akkor gondoltam, hogy lehet, hogy frissítenem kellene a címet. Anyway, I updated the address. Frissítettem is. And okay, so for 2-3 years I didn't receive anything, no problem. És akkor 2-3 évig nem kaptam semmit, gondoltam, hát ez van, nem probléma. Okay, so I was visiting here for the festival about 2 years ago. Aztán kb. 2 évvel ezelőtt eljöttem ide a fesztiválra. And my husband said to me when I called him, there is a little parcel that's arriving for you. És a férjemet fölhívtam, és mondta, hogy van itt neked egy kis csomag. From India. Indiából. And I said, open it. És mondtam, nyisd ki. And he opened it, and inside was like a necklace, a braided necklace from, like you're wearing, like from Lord Nrsimhadev. És a csomagban volt egy palitra, egy ilyen fonott nyaklánc az Úr Nrsimhadevtől. And I thought, oh, why has this arrived? És akkor gondoltam, hogy ajjaj, miért jött ez meg? Anyway, I thought, okay, I thought nothing of it. De aztán gondoltam, hogy jó, hát Anyway, about 2 months later, I went for a health scan. És aztán 2 hónappal később elmentem egy orvosi vizsgálatra, And they found like a tumor. és találtak egy tumort. And I was shocked. So they called me back to the hospital for tests. Sokkolt ez a dolog, de aztán később kórházba újabb vizsgálatra. But as soon as I found out about it, I wore this necklace. I put this on. De amint megtudtam, akkor feltettem ezt a nyakláncot. And I had to wait a week. És egy hetet kellett várni. And I
it was strange, I didn't feel like I wanted to pray for to be better, I just felt the need to wear. És nem azért viseltem, mert imádkozni akartam azért, hogy jobban legyek, hanem Anyway, csak úgy éreztem, hogy viselnem kell. so I went, the day came, I went for my checkup, Elmentem a vizsgálatra, and they gave me ultrasound and everything, and there was a bit of confusion. és megcsinálták a teszteket, de valami zavar volt. And I said to my husband, oh, this is worse than I thought, you know. És akkor mondtam a férjemnek, hogy úgy néz ki, ez rosszabb, mint amire számítottam. So I said to the doctor, I said, what seems to be the problem? És akkor mentem az orvoshoz, és akkor kérdeztem, hogy de hát mi a gond tulajdonképpen. She said, I don't know. She said, here is the scan with this tumor. Azt mondta, hogy nem tudom, itt van az eredmény a tumorról, And here is the scan today, no tumor. és itt van a mai eredmény, ahol nincs tumor. And she said, we just can't understand what's happened. És azt mondta, hogy mi ezt nem értjük, hogy ez hogy történhetett. And I just said, oh, well, that'll be the mercy of Lord Nrsimha-dev. Én meg gondoltam, hogy ez csak az Úr Nrsimha-dev Krishnának a kegyelme. And she was, well, whatever, we cannot find anything. És az orvos meg azt mondta, hogy akárki vagy akármi is, de most nem látunk semmi problémát. So, yeah, I'm eternally grateful, obviously, but it's, you know, this is all temporary, and ultimately all really matters is that we find our spirit and go back home, back to Godhead. És örökké hálás vagyok természetesen, de még mindig ezek ideiglenes dolgok, és a lényeg, hogy megtaláljuk a lelkiséget, és visszatérünk haza Istenhez. Hare Krishna. Chuta Gopi, would you like to say something? I don't know. Actually, as you asked the devotees to speak about some kind of realizations, I don't think I have any. But ahogy hallgatom a baktákat, hogy megosztják a megvalósításaikat, akkor úgy gondolom, hogy nekem nincs. But what struck me, so the story when Prahlad Maharaj is thrown down and Krishna saves him. So in the last moment. And de ott van az a történet, amikor Prahlad Maharaj zuhan, és az Úr Nrsimha-dev megment az utolsó pillanatban. so this space is very important for me. So I as Radha Krishna Prabhu mentioned, so it's a very important thing for a devotee. And I don't know, I'm just thinking about how to develop that kind of faith. És ez a hét számomra nagyon fontos, ahogy Radha Krishna Prabhu is mondta, akkor én is próbálok ezért imádkozni, hogy kifejlődjön ez a hit bennem. So because I usually also remember Srila Bhaktisiddhanta Maharaj's points about devotees. I don't know the exact name of that. That's kind of declaration, or I don't know. So there are some 13 or I don't know how many points, and there's a point when he mentions that the Lord puts his devotee in different kinds of difficult situations just to test the devotee's humility. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurnak van ez a felsorolása, a különböző pontokról beszél, és az egyik pontban azt mondja, hogy Krishna különböző nehézségek közé teszi a baktáit, hogy letesztelje a hitüket. És az alázatosságukat. So I think I'm not unique in the sense that all the devotees have different, so all the devotees get into different difficult situations, I'm sure. Biztos vagyok abban, hogy nem vagyok egyedi, minden bakta kerül különböző nehéz helyzetekbe. But of course, I'm conscious of myself. De tudatos vagyok magamról. Myself. And I try to remember, I always try to remember this point. So
So this Bhaktisiddhanta Maharaj's point and this story with Prahlad Maharaj, how Lord Nrsimha saved him and Krishna saved him when he was thrown down. And I must have this full faith in him and in the words of Krishna and the spiritual master. És próbálok emlékezni erre, amit Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur mondott, és arra, hogy Prahlad Maharaj, ahogy ő zuhant, és Krishna az Úr Nrsimha az utolsó pillanatban elkapta, hogy kifejlesztem ezt a szilárd hitet a lelki tanítómesterben és Krishnában. I think I have a way to go. Azt hiszem, hogy van még mit fejlődnöm ebben. But I hope for the mercy of all the devotees and my spiritual master and Radha Shyam to succeed in the end. De reménykedek a bakták kegyében, a lelki tanítómesterem és Radha Shyam kegyében, hogy végül el fogom azt érni. That's all, thank you very much. Lord Nrsimha Bhagavan ki jai, Yeah. Lord Maharaj ki jai. Okay, we'll conclude now. Most be fogjuk fejezni. You know, there's the point that Lord Krishna makes in the Bhagavad Gita. Ott van az a kijelentés, amit az Úr Krishna tesz a Bhagavad Gitában, That he rewards his devotees, or he rewards everybody in proportion to their amount of surrender. azt mondja, hogy mindenkit a meghódolásának a mértékében jutalmaz. Prahlad was fully surrendered to the Lord, Prahlad, ő teljes mértékben meghódolt az Úrnak. fully surrendered and loved to Lord Nrsimha-dev. Teljesen meghódolt és szerette az Úr Nrsimha-devet. And Nrsimha-dev fully gave himself in love to Prahlad Maharaj. És ezért az Úr Nrsimha-dev teljes szeretetet és védelmet adott Prahlad Maharajnak. So we should think of that example of their relationship. Gondolkoznunk kell az ő kapcsolatuknak a példáján. We should think of Prahlad's dependency on the mercy of his spiritual master, Narada Muni. Gondolkoznunk kell azon, hogy Prahlad Maharaj hogyan függ lelki tanítómestere Nárada Muninak a kegyén. And we should always remember at every step of life that our goal is to develop that type of faith and surrender and love to the Lord. És emlékeznünk kell az életünk minden lépésénél, hogy a mi célunk, hogy kifejlesztjük ezt a féle hitet és szeretetet az Úr felé. Okay, thank you very much. And I would like to mention something. Szeretnék valamit megemlíteni. When Ananda Bardhan Maharaj was speaking, I kept looking over there and I had like this smile on my face. Amikor Ananda Bardhan Maharaj beszélt, akkor néztem őt, és folyamatosan mosolyogtam. And certainly it's because Ananda Bardhan Maharaj is speaking nectar. Persze ez azért volt, mert Ananda Bardhan Maharaj nektárt beszélt. And I've heard Krishna consciousness spoken in a lot of different languages. Hallottam a Krishna tudatot sok különböző nyelven elbeszélve. I've heard Krishna consciousness spoken Hungarian. Hallottam már a Krishna tudatot magyarul elmondani. I've heard Krishna consciousness spoken in Russian. Hallottam a Krishna tudatot oroszul. I've heard Krishna consciousness spoken in English. Hallottam a Krishna tudatot angolul. This morning I saw Krishna consciousness being spoken in sign language. És ma láttam a Krishna tudatot jelbeszédre elmondva. And I saw the exchange going on between these two devotees, and it was just ecstatic. És láttam, ahogy viszonyul egymáshoz az a két bakta, és az extázis. You know, I kept looking at Prabhu's face, and he was just in ecstasy what is being said to him. Néztem a Prabhunak az arcát, és én is extázisba jöttem attól, ahogy ő nézett. Discussing the glories of Krishna has no limits. Krishnáról szóló elbeszéléseknek nincsenek korlátai. And the glories of Krishna will always change our hearts. És a Krishna dicsősége mindig megváltoztatja a szívünket. Okay, thank you all very much. Lord Nrsimha-dev ki, jai. Srila Prabhupada ki, Gaur Bhaktivinoda ki, Jai Gaur Premanandi.